Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és aki visszatérő néző, az láthatta már ezt a kontrollert. Azt lehet róla tudni, hogy ezen prezentáltam a végleges TMR beépítést, igazából van erről egy videó, és ezen a kontrolleren prezentáltam, és itt már beharangoztam, hogy ezt a kontrollert egy picit rendbe fogjuk rakni. Ahogy látjátok, az még hagyján, hogy elkezdtek felválni róla a gumírozások, ráfér egy jó takarítás is, és hát igazából egy új köntös nem ártana neki. Erre a célra az Extreme Rate-nek megjelent ez a Beyond nevezetű szettje. Itt láthatjátok neki a kódját. Ehhez tartozik, úgy mint az Extreme Rate Sparkhoz, egy komplett új gumírozott mélysejtrácsos hátlapi rész, amivel ezt a felhólyagosodottat ki fogjuk cserélni, és OLED kijelző, programozható markolatgombok, szóval egy egészen összetett szett. Fog kapni egy front mouse klikkes, egy front face klikket igazából. Erről már volt videó, meg van is terve, nem tudom, hogy feltöltöttem-e már, egy komplett beszereléses videó. Ugye ez annyit csinál, hogy ezeket a front gombokat ilyen egérkattintásos megoldásúra kicseréli, és innentől a gyári membrán gomboknak hát ez a finom puha, lagymatagabb visszajelzésétől meg tudunk szabadulni. És ugye már beépítésre került az előző videóban a Gulikit 720 TMR, amivel cserélhető kupakok vannak és állítható feszességű maga az analóg, tehát ahogy tekerjük a rejtett mechanizmust, úgy a feszességén tudunk állítani, saját igényeinknek tudjuk szabni, erről is már van videóm a csatornán, viszont ebben a részben úgy döntöttem, hogy magát a Beyond szettet prezentálni fogom, be fogom mutatni, és akkor az építésről majd egy következő videóban fogok. Tartsatok velem, megmutatom nektek, hogy mit lehet kihozni egy ilyen leharcolt, koszos, egészen rossz állapotban lévő DualSense Edge kontrollerből. És akkor itt van maga az újjászületett kontroller, megkapta az Extreme Rate Beyond szettet. Ahogy látjátok, selyemfehér színe van neki, teljesen jól megoldotta a gyártó, hogy itt van egy átmenet, ugye ezt a részt is a gyártó adja, itt van egy átmenet, és így vált át ebbe a selyemfehér színbe. Itt hátul ismét a gyári fehérszerű, és elől ismét egy ilyen selyemfehér színe van. Érdekes választás ez a szín kombináció, de én azt gondolom egyébként, hogy nem néz ki rosszul. Természetesen, hogyha a gyári feketét szeretnéd felrakni rá, akkor azt is választhatod. Én szerintem ez ízlések és pofonok, írjátok meg, hogy ti nektek melyik tetszik jobban. És akkor nézzünk is hátra. Ha megnézitek, akkor itt kapunk első körben egy ilyen mélysejtrácsos gumírozott fogórészt, ez egészen masszív, és tényleg ad egy ilyen prémium fogást a történetnek. Ugye kapunk 4 darab markolatgombot, ugyebár ez a megszokott Spark kithez hasonló kialakítás. Én ezt a fajtát ezt jobban szeretem. Innentől kezdve ugye magát a gyáriakat már nem fogjuk használni. A szemfülesek észrevehetik, hogy ki lett cserélve a reteszelő gomb is fehér színűre. Egyébként ez opcionális, ugye gyárilag fekete. Ha azt a részét nézzük, hogy szerelés szempontjából, én szerintem nem ad annyit hozzá, mint amennyi munka kicserélni, de a gyártó erre is gondolt. Én azt gondolom egyébként, hogy az összképhez sokat ad, az, hogy ez is fehérre lett kicserélve, illetve ez is, ugye ez a reteszelő is gyárilag fekete, hogy ez is ki lett cserélve, viszont itt az átépítés az tényleg egy kicsit macerásabb. Összességében egyébként magának ennek a szettnek a megépítése, ez, hát hogyan fogalmazok, megépítettem az Extreme Rate-nek elég sok szettjét, van, amit nagyon sokszor is, viszont talán ez az egyik
nehezebb feladat. Nem azt mondom, hogy lehetetlen megépíteni, mert tessék, itt van, hanem tényleg oda kell figyelni. Alapból az Edge controller egy sokkal bonyolultabb kontroller, mint a sima DualSense. Szóval már ez ad egy nehézséget, hogy itt különböző csavarméretek vannak, egészen más a kialakítása. Tényleg ez egy sokkal összetettebb kontroller, mint a sima DualSense, és ebből kifolyólag maga ez a setnek is a ráépítése egy bonyolultabb feladat, mint például a Sparkité, viszont kivitelezhető, követni kell a gyártónak a videós utasítását, és gyönyörűen megépíthető. Jó, akkor be is mutatom nektek ezt az extra szettet, ami ugye rákerült. Alapjában véve, ugye ugyanolyan kijelzőt kapunk, OLED kijelzőt kapunk, mint a Sparkitnél, és ugyanazok a programozási lehetőségeink vannak, mint annál. Itt is be fogom mutatni. Több profil van, az profilválasztó gombnak a dupla kattintásával lehet változtatni a profilok között. Ha kiválasztottuk az adott profilt, amit szeretnénk szerkeszteni, hosszan nyomjuk, akkor elkezd villogni. Az alsó gombokkal lapozni tudunk, hogy pontosan melyiket akarjuk épp szerkeszteni, és a másik két gombbal pedig ez a K1 és a K2, ezzel pedig ki tudjuk választani, hogy melyik gombot akarjuk, az adott gombra ráprogramozni. Én most itt például a négyzetet fogom, a K3-ra, tehát az alsó gombra rá lehet a touchpadet, ugye, de hogyha így hagyod üresen, akkor ez a per jellel üresen hagyod, akkor az a gomb az nem fog aktiválódni. Mit tudom én, egy balra, és akkor így tovább, ugye L2, és hogyha az egészen megvagy, akkor pedig le kell zárni, és ezzel úgymond leokoztad. Ez az akkumulátorról kapja ez is az energiát, így ha lehúzod USB-ről, ugyanúgy megjegyzi, hogy miket állítottál be, és akkor innentől kezdve ugye a kijelző az kikapcsol, hogy ne fogyasszon, de játék közben már ezeket a gombokat tudod használni, és ugye az, amit adott beállítást csináltál rajta, azt fogja érzékelni maga a játék. Ugyanúgy működik rajta a ravaszmechanika is, tehát ugye 3 állás van, viszont itt a legalsó állás az nem egy klikkes megoldás, mint a Sparkitnél, ugye az csak DualSense-re elérhető egyelőre, Edge controllernél még a standard gyári megoldás van, viszont ugyanúgy elérhető és hozzáférhető, mint gyári módban. Aztán, hogyha egy adott profil mondjuk már nincs rá szükséged, nem kell neked, akkor a háromszög kör fel és a balra nyíl egyszerre lenyomása, amit úgy érdemes megtenni, hogy így odarakod így az ujjaidat, és ezt az L1, R1-et hosszan megnyomva egy pár másodpercig, és ki fogja írni, hogy reset ok. Szóval kitörli az összes beállítást, és akkor kezdheted előről, de ahogy mondtam, több profilon is tudsz változtatni. Ugye ez volt, ami újdonság volt, illetve egérklikkes frontpanelt kapott maga a kontroller, itt nagyon rövid úttal, azonnali visszajelzéssel, és ugye a kattogós hangot kapjuk ebbe a megoldásba, és ugye megkapta a szokásos GuliKit 720-at, ugye cserélhető kupakokkal, állítható ellenállás analóg karokkal, ugye ez már TMR mágneses megoldás, driftelési problémák nem lesznek vele, és ugye kapott egy ilyen nagy takarítást, vagyis hát azok a komponensek, amik maradtak, ugye a gombok, a gombok, az érintőped, meg ugyebár itt is ugye a gombok alatt minden, ez teljesen szét lett szedve, ki lett tisztítva, hát láthatjátok, hogy ez a controller, ez konkrétan új életet kapott, akkor a FaceKitet megkapta, az új Beyond Settet megkapta, és magát ezt a GuliKit 720-at. Nem tudom nektek mi a véleményetek róla. Ha ti is szeretnétek esetleg ilyet vásárolni, a leírásban lent lesz az Extreme Rate-es kuponkódom, az UrsusFix, ezzel 10% kedvezményt kaptok, és a csatornát is támogatjátok vele. Érdemes szétnézni, rengeteg szettjük van, akár
előlapok, hátlapok, pótalkatrészek, hogyha például neked is elkezdett kopni a hátsó bőr, mint ugye az összes DualSense Edge kontrollernél, akkor érdemes szétnézni náluk, komplett megoldások is elérhetőek, és ahogy mondtam is, az Ursus Fizz kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok. Ha esetleg találtok valamit, ami megtetszik, de nem szeretnétek megépíteni, nyugodtan keressetek meg, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségeimet. Ha valami kérdésetek maradt, azt nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Én szeretném, hogyha megírnátok, hogy mi a véleményetek erről a setről. Én szerintem egyébként hozzáad az Edge kontrollerhez, az egész Edge élményhez, viszont szívesen megnéznék egy olyan szettet is, ami már a hátsó ravaszokat is egérklikkessé teszi. Remélhetőleg az Extreme Rate meghallgatja óhajainkat. Ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!